születtem, fentről nézek rád, borús napokon figyelem az éveid múlását. Szellőnek születtem, mindig veled vagyok, így bármikor egy kedves simogatást adhatok. Ködnek születtem, néha követlek téged, ilyenkor érzem, csökkentenem kell a sietséget. Napnak születtem, fényt adok neked, ne kelljen saját magad elveszítened. Holnok születtem, ki sötétben is lát, megfigyeli a kósza álmod áramlását. Földnek születtem, boros upamat járod, még jó, hogy nagy vagyok, meg nem szereted a bezártságot. Könycseppnek születtem, ki végig megy arcodon, bánatottal együtt elhagylak, nem kapaszkodom. Levegőnek születtem, halálodig veled leszek, addig is szeretem. Barátként védelemezlek, angyalnak születtem, soha el nem hagylak. Szeretem, ha bánatodban mindig megnyugtathatlak. A lelkednek születtem, csak veled élek, életed végéig szívedben fél.